lelkem, ki az égi te úton a földre suhantál, s bennem az életerő, drága zsarátnoka vagy. Nincs panaszom rád, mert ragyogó és szép a tehetség, mely fölemel s nemesen gyújtja ki szellememet. Úgy léptél ki a rák kapuján fönt, hogy nem is itt áll, búsan a léteszel itt habjaiból feledést. S ott, hol a fürge oroszlánt éri a mennyei serleg, ott siklott le az út, életem útja megint. Észt a Szaturnusz adott kegyesen, Jupiter meg erét, mars bátorságot a nap, lángra csiholt a szíved. Vénusz a jóra, az isteni Hermész a szépre tanított, s életed ős erejét Cintia adta neked. Cintia áll őrt ott, hol a lét a halálba fut árván. Ő ez a földi világ, s hódol az égnek a föld. Ám ha megunva a csillagokat, búspor hüvelyembe költöztél, ne feledd, hogy nyomorult ez a test. Mert ha az arca nem is rút, és az alakja se félszeg, s termete is daliás, más, ami engem emészt. Nézd csak e nyűjt tagokat, nincs bennük erő, cselevészek, renyhe a sár, amiből mesteri kéz faragott. Hol csupa jég a kezem, hol lüktet láztól a bőröm. Nap-nap után ez okoz gondot olyan beteges. Náthagy gyötör folyvást, a fejem zúg és belesajdul, majd meg a két szemem ég, s könnyezik, annyira fáj. Sokszor a vér is elönt, gyulladt a vesém, s ha a gyomrom dermedten didereg, májamat őrli a láz. Tán egy törékeny test is azért volt kedves előtted, hogy csak egy gyönge falu fogta lakója legyél. Ó, de mit ér a csodás lángész is, hogyha a test roncs, bölcs se leszek, ha ilyen vézna a szervezetem. Atlasz zorderejét, smíló testét se kívánom, lennék törpe is én. Csak ne gyötörjön akkor, így vagy idősz inkább, oly testben, amely dereka. Vagy költöz vissza megint, s járd be az égi mezőt, s még ezer esztendőt vezekelsz fönt, arra vigyázz csak, hogy ne borulj a botor léte fölé epedő. És ne feledd, hogy nyűg volt rajta de test, s ha az égből újra leszállsz, ne akard régi bilincseidet. Hogyha pedig vak végzeted az, hogy e földön is élj, légy bármi, csak így szomorú, emberi párja ne. Röpködj inkább, mint a szelíd mé, s gyűjts csak a mézet, s légy ragyogó hattyú, mely a tavon dalol is. S rejtsen bár el a tenger, az erdő mindig az ember sorsa elől menekül, mely csupa fájdalom itt.